A Zsadon Művészeti Stúdió gyermek- és felnőtt képzést indít, ahol a gyerekek színjátszást, a felnőttek éneklést tanulhatnak. Bocs, de most nem jó, most éppen játékban vagyok. Apa, figyelj rám! Ma boldog az osztály. A többiekkel együtt én is boldog, hogyha eljössz, és ott leszel te is. Bocs, de most nem jó, most éppen játékban vagyok. Apa, figyelj rám! Ő itt a férjem, ő meg az unokád. Nyújtsd felé a kárt. Puszit kér, mint régen én is kértem. Bocs, de most nem jó, most éppen játékban vagyok. Apa, szeretlek. Ne hagyd itt engem. Hadd várjanak még a jéghideg csillagok. Üzenj velem a távoli égnek, hogy bocs, de most nem jó. Még játékban vagyok. A színpadi mozgást, beszédfejlesztést, énektanulást és sok-sok játékot tartalmazó foglalkozásokra minden héten szombaton délelőtt 10 órától 13 óráig várjuk a 8-14 éves gyerekeket. A 19 éves kor feletti felnőttek énektanítására 3 fős csoportokban hetente 1 alkalommal, szerda délután 17 órától 19 óráig kerül sor. A korlátozott létszám miatt a jelentkezők egyéni meghallgatáson vesznek részt. Vezető tanárok Zsadon Andrea és Szolnoki Tibor, Jászai Mari díjas színművészek. A Zsadon Művészeti Stúdió gyerekeknek és felnőtteknek. Utat mutatunk az elhivatottság felé. Kapcsolat zsadonstudio@gmail.com.